Szakmunkásban az egyik gyakorlati napon kajaszünetben történt. Mindenki ebédelt, közben előkerült az egyik osztálytárs táskájából egy Flowbert pisztoly. Nem olyannál volt, aki komoly ember, hanem az egyik bandázós reppernél. Elővették, örültek egymásnak, hogy jaj de jó, mekkora ez, de kemény, azt ez igazi? A tulajdonosa a fém öltözőszekrényhez ütögette és azt mondta, hogy igazi, há, nem gumiból van. 4 mm-es kis szar volt, de teljesen elszálltak tőle, mondták, hogy mekkora gyilkos fegyver, szánalmas volt. Pár óra múlva a gyakorlatnak vége lett, és mindenki ment a busz megállóba. Én is ott álltam, meg az osztályból még vagy 8-an. Erre az egyik csak úgy előveszi azt a pisztolyt a zsebéből és rám fogja. A fejemre célozva, mutatva, hogy ő mekkora nagy gangster. Észrevettem, hogy mit csinált, és nem örültem neki. Persze egy 4 millis keserű pisztoly volt, de az ember szemét azzal is ki lehet lőni. Nem kellemes érzés, ha ilyennel légpuskával vagy akár airsofttal céloznak az ember szeme felé. Ránéztem a hülye gyerekre és arra gondoltam, hogy ez az ember se normális. Érdekes, hogy azzal az osztálytársammal általában nem volt bajom. Mert volt, hogy beszélgettünk is párszor, viszont az volt a gond, hogy lehúzták a többiek. Nem tudom, hogy ki ismeri azt a típust, akivel lehet normálisan beszélni, de amikor megjelennek a haverja, akkor rögtön úgy csinál, mintha ő lenne a kemény bűnöző vagány. Aki a bandája mellett előadja, hogy ő a nagy rabló gyilkos, akitől mindenkinek rettegnie kell. Na, ő az a fajta volt.